Kislány, én régóta figyelem magát, és úgy látom, nem valami vadvirág. Meg is szerettem magát, aztán megsajnáltam. Megsajnált? Miért? Hát azért, mert beleszédült Martiner úr két szemébe. De kérem. Én tudom, Martiner úr derékcsinos fiatalember, de ez nagy veszedelem. Ide hallgasson, kislány. Én az öreg Frederik ebben a sárdában már igen sok dolgot végigéltem. Jobban ismerem az életet, mint maga. De Martiner urat is. De hiszen szeret engem. Feleségükért. Azt elhiszem, kislányom. Én is voltam fiatal. És mindazokat elvettem volna feleségül. Akinek a kezét megkértem, ajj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 aj
lányom, kaland. Mikor még ifjú ember voltam, sokaknak udvaroltam én. Miközben csókokat raboltam, sokakban gyúlt fel vak remény. Bár nem ígértem házasságot, de hogy nem, azt sem mondtam én, mert szerettem a szép virágot. Az egyik egy hián 20 éves, a másik pont 19. Kislány a férfiak szívében csak egy kis állomást jelent. Frederik bácsi, Martin becsületes ember. Kislányom nagy zsivány a férfi, kezdetben annyi jót ígér, de miért a céljait eléri. Úgy megszökik, mint egy rossz vendég, aki rendelés nem fizet, és nem marad más, csak egy emlék, és legfeljebb egy... Jobb ezt ma tudni meg, mint holnap, bár ma is fájhat ez nagyon. Kislányom, higgyed el, hogy így van, hisz én ezt magamról tudom.